Hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Folytassuk hát a Victoria 3 sorozatunkat a 9. részével, és hát azon gondolkodtam, hogy akkor mi legyen Horvátországgal. És úgy döntöttem, hogy legyen hát hűbéresünk. Szóval a jelenlegi politikai helyzetben, hogyha én azt mondom nekik, hogy legyetek kedvesek én alám tartozni, akkor kapunk egy kicsi büntit. Oké, tök jó. Annyira nem jó, de ez nem egy nagy probléma. Viszont Egyiptom az még mindig nagyon jóba van. Nagyon jóba van a horvátokkal. Nagyon tartok tőle, és két Szicília, ezt konkrétan most vettem észre, tehát a dél-olasz területek is előfordulhat, hogy támogatni fogják ebbe a dologba, Szerbiától és Görögországtól nem tartok. Jó, hát akkor nézzük meg, hogy adja a játék nekünk, hagyja azt, hogy mi ezt megcsináljuk. Na lássuk, kezdődjön el az első magyar független diplomáciai játék a sorozatunkban. Az idő telik építkezni, építkezünk közben, ezt majd azért valószínűleg le fogom állítani, miután a sereget felemeltem, mert a seregnek a fenntartása azért mégiscsak 11 000 pénzbe fog kerülni, és ha nem építkezünk, még akkor is pluszba leszünk. Na, lássuk a diplomáciai játékot. Van egy valaki, akit elvileg be tudnánk hívni, és a Szerbia. És Szerbia mit akarna? Ugye megy a taktika, és akkor most lehet nagyon jó játék, tehát azért nem hagyod, hogy én annyira azért mókuskodjak. És ráadásul Hedzel is a hűbérese, akiknek nem, ez Egyiptom, és akkor neked hűbéresed Hedzai, akinek még van, jó, hát az nem sereg, van 2000 embere, az nem sok, ám az a 88 000 az nagyon sok. Az nagyon sok. Na jó, lássuk, mit tudunk kihozni ebből a diplomáciai játszmából. Azt mondja, hogy a szerbek azok hajlandóak lennének minket támogatni, abban az esetben, hogyha délvidéket átadnánk nekik. Hát köszi, de ezt így felejtsétek el, viszont így meg cserébe több mint valószínű, hogy be fognak szállni. Jó, nekünk milyen erős a hadseregünk, egy 1000-es. Egyiptom háborúzik-e valakivel? Roppattul nem, csak a mi diplomáciai játékunkban van benne, ami azt annyit akar, hogy a teljes hadseregét ide fogja hozni. A britekkel ráadásul mi az, már békeszerződésük van, tehát még arról se lehetne szó, hogy akár, hogyha a britek érdekeltek lennének, de itt igazából az oroszok érdekeltek. Hát mondjuk a britek is itt vannak. Bár ők, ahogy látom, ők már megint valahol buliznak. Hol buliznak? Csomó helyen buliznak. Oké. A törökök azok nem. Az osztrákok roppantú nem érdekeltek az egészbe. Ez lesz még itt baj, hogyha két Szicília is beszáll a dologba. Jó, próbáljuk meg azt, hogy igazából mi védekezni fogunk. És úgy megnyerni ezt a háborút. És hát ha felőrlik a seregüket és kilépnek a buliból. Na lássuk, mi fog még történni. Jó, a faipar az egy picit kezd majd helyre rázódni. Nagyon örülök. Jó, 30 000 pénzünk van, úgyhogy ha nem építkezünk, az azt jelenti, hogy akkor 20 000-es bevételünk lesz
hogyha nem építkezünk és a hadsereg fel van állítva. Akár még annyit tudnánk tenni, hogy még most gyorsan kiképzünk egy pár ezredet. Na, hogy áll itt a... Nincs ember. Miért nincs ember? Az átképzés az lassú. Egyetemünk legalább van itt? Van kettő. Van kettő, viszont nem indul be a... Ajjaj, az ágyúsok nem fognak rendesen termelni. Jó, a fegyveriparunk az maximum pörög, az 30. Oké. Jó, akkor viszont a fegyveriparra, még eszkalálódik a dolog, akkor azt fogom mondani, hogy figyeljetek gyerekek, én megtámogatom az importot. Úgy, én hajlandó vagyok ki is fizetni, csak hozzatok be fegyvert, mert arra nagyon nagy szükségünk van. Na, közben itt történik valami. Ó, választások lesznek. Választások lesznek. Titeket bizisten, hogy nem foglak támogatni. Konzervatív párt a katolikus, a katolikusok, és a radikális párt az értelmiségiek. Jó, én belenyúlok a dologba, és a radikális pártot fogom támogatni. Hogy áll így jelenleg? 6%-os momentuma van, 74%. Radikális párt elvileg most akkor kapott egy 152%-ot, hát nagyon bízom benne, hogy ők följönnek, mert... Ja, és most titeket nyomlak el, mi? Jó, akkor én ezt most leveszem. És akkor lássuk, hogy így ebből mi lesz. Így van. Hozzá Egyiptom az teljes hadseregét. Hát roppantul örülök ennek az egésznek. Hogy Egyiptom az nem hajlandó ezt figyelmen kívül hagyni. Ó, hello, szia néző! Köszöntelek a csatornámon, ha még esetleg nem tetted meg. Ó, hello, sziasztok, kedves nézők! Hogyha esetleg még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, le ne maradjatok majd a legfrissebb történésekről se. Írjatok, hogyha bármi kérdés vagy észrevétel van. Lássuk, hogy kijutunk-e a kikötőbe, vagy nem. Lassan mozgósítanom kéne a hadsereget, és szerintem én azt egyúttal most meg is fogom tenni. Lássuk, hogy van-e még olyan emberünk, aki használható. Hát a mágnánsok azok egyáltalán nem erősek, viszont nagyon jó védekező emberük van, szóval én most őt bepromotálom egy kicsikét, hogy tudjon ő is hadsereget vezetni. Plusus command limit, elvileg ő rendben van, és őt is egyúttal védekezésre fogom beállítani, és akkor mobilizációban azt mondtuk, hogy megkap mindent a sereg, amit kér. Jó, akkor ajjaj, nincsen, alig van ágyusom viszont, az viszont kéne. Na mindegy, mobilizáljuk a sereget. Most, ebbe a pillanatba fogom. Ebbe a pillanatban fogom mozgósítani a hadsereget, és küldöm ki a frontra védekező állásba. Elvileg jelenleg azt írja a játék, hogy 25%-kal nyerjük azt a frontot, hát meglátjuk. Most igazából védekezésre fogok játszani, és arra, hogy felőrölje az egyiptomi sereg saját magát, és igazából ne akarjon tovább részt venni ebbe a buliba. Megfűzni senkit nem tudnék megfűzni, az oroszok nem szállnak be. Szóval úgy legyen, tegyük nagyjá, úgy legyen, neked legyen igazad.
Szóval Oroszország úgy néz ki, hogy nem érdekelt a dologba, ugye az eszkalációs folyamatnak, tehát a diplomáciai részének a végénél tartunk. Innentől kezdve, hogyha itt nem tudnánk megegyezni, tehát itt is tudnék visszalépni az egészből, tehát azt mondom, hogy nekem ez nem éri meg, ez nekem nem éri meg, inkább visszalépek, viszont hogyha visszalépek a háborúból, akkor én rám lesznek érvényesek azok a követeléseket, megszégyenítve lenne Magyarország ebben az esetben. Viszont hogyha ez átmegy eszkalációban, onnantól kezdve már más nincsen, mozgósítás, és akkor hagy szóljon a buli. Jó, építkezek, és közben a pénzem az mínuszba van, én amondó vagyok, hogy köszönöm szépen, akkor most a gazdaságot teljes mértékben hadiparra állítjuk át. Ha minden igaz, akkor a behozatalt azt teljes mértékben támogatom, ahonnan tudnak a kereskedők szerezzenek be fegyvert, mert egyszerűen nem tudok elég embert a gyárba betolni, hogy legyen elég termelésem, mert jelenleg nincs képzett munkaerőm. Parasságon van 350 000, akit át kéne képezni. Itt írja is, hogy egyszerűen nem tudok elég embert foglalkoztatni, mert nincs szakképzett munkaerő, tehát nincsen boltosom, nincsen ilyen mechanikus, tehát összeszerelő embereim, és nincsenek alapvető munkásaim se. Hú, izgalmas részhez. Hoppá! Itt mi történik közben? Mert oké, hogy én elkezdtem bulizni. Az osztrákok indítottak egy diplomáciai játékot, hogy hűbéressé tegyék Bajorországot. Opi! Az osztrákok látván az én kapzsiságomat, ők is úgy gondolták, hogy akkor miért is ne? Szóval mit is nem hagyhatunk? Közben nézem aztán az élő csetet is. Köszönöm, hogy itt vagytok velem, tartsatok velem továbbra is. Na lássuk az eszkalációs folyamat. Juhú, van egy új technológiánk, nagyon jó, és kész, átmentünk. Tehát a diplomácia most már nem old meg semmit. Nagyhatalmak, mindenki kiszáll a buliból, aki érdekelt lett volna ebbe. És innentől kezdve most már el fog indulni a háború. Más lehetőség nincs. Az az érdekes, hogy közben amúgy egész jó kapcsolatot ápolok az egyiptomiakkal, még jó, hogy bejöttek ide. Ja, hát az természetesen semmiféleképpen nem hagyjuk, hogy megszégyenítsék Magyarországot, hát kérem alásan, kemény 2 éve már független nemzet vagyunk, az osztrákokkal ledumáltuk a dolgot, szóval innentől kezdve semmiféleképpen nem. Jó, még mindig 20% elvileg, hogy nyerjük a dolgokat, teljes mértékben védekezésre fogok tényleg koncentrálni. Itt Egyiptomot kell kivenni a buliból, ha Egyiptom ki van véve, igazából átgyarogunk az egész országon. És elindult 1848. május 29-én elindult az első háború, amit független elnöki demokráciával vezetett Magyarországgal indítottunk. Jó, a feltételek a következők, hűbéressé szeretném tenni, a követelések a következők, hűbéressé szeretném tenni Horvátországot, és hogyha ők nyernek, akkor viszont megszégyenítenek engem 5 évre, ami presztízsvesztéssel és diplomáciai negatív módosítóval jár, ebbe támogatják őket az egyiptomiak és az egyetlen pici kis vazallusok. Na, hát akkor lássuk, hogy mi fog itt történni. Érdekes a dolog, mert azt mondja, hogy ők meg nem támadnak. Én nem bánom, ha nem támadtok. Senki nem akar támadni. Hát én aztán meg végképp nem. Szóval nekem nagyon jó, hogyha szépen nyugodtan leketyeg itt a dolog. Jó, a frontvonal az így néz ki. Egyiptomi vezetéssel van a horvát szlavóniai frontvonal, ahogy látszódik is. Lázong a nép itt a front miatt, hadbahívás van. Oké. Na lássuk. Piac hogy áll? Fegyverből rettentően rosszul állunk. Nem tudnak beszerezni
És miért nem tudnak beszerezni? Teljes importra raktam. Tehát támogatom a dolgot. Legyetek kedvesek kereskedőim, feküdjetek rá a témára, mert ha nem lesz fegyverem, egy merő egyszerűséggel nem fogom tudni tartani a frontot, és ugye írja is már a játék már most, ugye, hogy a barakoknak nincs elég se fegyvere, se élelmiszere, se cukorja. Ajjaj, nehéz egy háborút vállaltam be. Na most, azt kell megvárnunk, míg a háborús támogatottsága az egyiptomiaknak lecsökken. Itt azt mondja, hogy 0,26-tal csökken a háborús támogatottsága. Ezt így nagy örömmel hallom. Hát ez egy lassú háború lesz, mert elvileg, hogyha ez lemegy nullára, akkor ők kapitulálni fognak. És amint ők kapituláltak, megnyílik az út a teljes horvát terület felé. Jó, gazdaságunk az rendben van, azzal nincsen semmi probléma, icipici adót azt nem szedünk be, de most én ezzel relatíve nem is foglalkozok. Igazából szépen megvárjuk tényleg, míg leketyegnek itt a dolgok. Aztán közben választások, mert amúgy hát természetesen, hát mikor kell háborút indítani, amikor az adott választások vannak itt a játékban. Szóval 45 nap van még a választásokig, a vidékiek megint nagyon nagyot mennek, elvileg a szavazatok 70%-át fogják megkapni, de roppantú nem örülök nekik, meg pont velük nem tudok semmit az ég egy világon kezdeni, hogy rendes törvényeket, mondjuk gyarmatosítási törvényeket vonjak be. A radikális pártot támogattam, hogy úgymond belenyúltam a választásokba, de nagyon úgy néz ki, hogy ez nem fog bejönni. Jó, akkor álljon meg az idő egy pillanatra, és jó, én ezt is megtámogatom, én kifizetek minden nemű pénzt, de akárhonnan, de szerezzetek, légy szíves kereskedőim, kaját is, és akkor egyúttal cukrot is, mert hogy elvileg cukorból is igencsak hiányunk van, így van, mert még az sincs igazából kiépítve rendesen az országba. Lehet, hogy túl hamar szakadtunk el az osztrákoktól. Na, hogy áll a front? Nézegetjük egymást. Ugye én, két tábornokom van, védekezünk. Oké. Ők védekeznek. Oké. Poroszországban ezt a Ruprecht Hildebrand politikust elzavarták. Sok szerencsét máshol. Azt mondja, organization, aha, tehát hogy nagyon nincs jó mi az már ellátmányuk az egyiptomi, a horvát hadseregnek, az egyiptominak viszont van, és ugye egy 28 000 embert ide küldött. Elvileg meg tudnám törni a frontot, de nincs jó támadáshoz értő tábornokom. És most nem fogok itt a hoppá! Na, közbe. Tehát most a bürokráciával itt tudnék annyit játszani, hogy magának, jó, ez zárt be, mert most ez nem érdekel engem, hogy tábornokot azt még veszek föl, játszhatnék itt vele, hoppá! Ó, játék. Azért néha szeretlek is. Ti semmi nemű hatalmat nem kaptok, viszont ha a hadseregben van, jössz ide, de sürgősen, 4-es szintű tábornok ráadásul, sőt, tudod mit? Legyél 5-ös. Oké, nézzük meg, hogy mi van akkor, hogyha mi akarunk támadni. Lássuk. Elvileg így van. Van egy tábornokunk, aki a teljes hadsereget elvileg megfogja, mert hogy tudja vezényelni. És elindul az első harc itt a szlavon-horvát területen. Ja, igen, közben politika. Na lássuk csak, jelenlegi kormányzatunk az így néz ki. Megint a vidékek nyerték igazából a választásokat, aminek roppantú nem örülök, mert egyszerűen nem tudok velük mit kezdeni, és hogy kivágom őket a kormányzatból, hát természetesen teljes mértékig. Jaj, elkapkodtam lehet a háborút, na nem baj.
így viszont 65, és hogyha még beved, nem, vallás nem veszünk be, oda végképp nem, mondjuk vallás, nem, 65 a legitimáció, tehát legitim kormányunk azért bőven jobb, de még mindig ők vannak nagy többségben, csak így még az a baj, hogy nem fogok tudni törvénykezni. Ezt szét tudom, egyáltalán nem. Egyáltalán nem, az államvallás az összefügg. Tehát a vallás és az állam az teljes mértékben össze van kötve. Ezzel nem tudok mit kezdeni. Jelenleg törvényen ezzel se. És ugye amit nagyon szerettem volna az a gyarmatosítás, de hát kik nem támogatják, nagyon, hát természetesen a vidékiek, azok úgy leszavazzák, mint akinek kötelező. Pontosan prezidentális köztársaság vagyunk, tehát ez a mostani Egyesült Államoknak a berendezkedését kell alapul venni, ez lényegében jóformán ugyanaz, játékmechanikailag mondom ezt. Nagy Sándor Kornél még mindig az elnök, ugye a vidékiek támogatásával, aki amúgy az ideológiája, tradicionalista ideológiát követ, hát ezért nem tudok törvénykezni, mert ő hagyománytisztelő egy ember, hát mondjuk semleges a megítélése az országba, majd akkor is valahogy, de nem, egyszer nem tudok mit kezdeni velük, nem, még mielőtt a háborút folytatjuk, ezt muszáj rendbe vágni. De az a baj, hogy a katolikus érdekcsoport, tehát a vallási érdekcsoport az még inkább rosszat akarna nekem, mint hogy előrébb vigyem az országot. Jó, oké, marad így, nem tudok mit kezdeni a helyzettel, sajnos megvárjuk a következő választásokat, ami majd 52. szeptember 29-én lesz, hát bízunk benne, hogy addig lepörög ez a háború. Na lássuk az első csatát. Hol háborúzunk? Itt háborúzunk, tehát a Dunán túlnál az észak-horvát területekre szeretnénk betörni. Egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy Görgely Artúr tábornokunk hozza az ígérteket, és nagyon úgy néz ki, hogy itt a fronton be fogunk törni. Nagy veszteségek árán, ahogy látom. Tehát még itt van 18 000 emberem, akivel lehet, itt van 12 000 ember, a moráljuk nekik csökken. Ezt nagy örömmel látom. Jó, meglátjuk. Közben van nekünk egy ilyen érdekességünk. Kossuth Lajos, a kispolgárságnak a vezetője, kaphatna egy kis bónuszt, tehát kapjon mindenki egy kis bónuszt. Na lássuk, áttörjük-e a frontot. Jó, 94-91, tehát igazából a horvátok rosszabbul állnak. És nagyon úgy néz ki, hogy az első ütközetet meg fogjuk nyerni, és betörünk az észak-horvát tartományba. Na lássuk. Na, menekülőre fogjátok? Azért Görgely az érti a dolgát. Na? Na mi lesz? Oké. Az első győzelem. Nem a teljes háború, de a győzelem a miénk. És itt is van magyar zászló kint. Jó, az északi horvát tartományba már be is törtünk. Ezt így akár térképileg is mutatja a játék. Jaj, de szépen néz ki. Ez eddig tetszik. Nagyon jó, és 30%-ra felugrott a sikeressége, tehát Görgely nagyon érti a dolgát. Istenem, játék, tényleg néha annyira szeretlek téged, hogy néha megsegítesz. Nagyon jó, Görgely csinálja is a dolgát tovább. Nem szórakozik, ő betör a horvát területekre. Nagyon jó. Jó. Akkor pénzünk ráadásul nagyon sok van, akkor húzzuk tovább a gazdaságot, mert azt muszáj, hogy közbe menjen, mert a gazdaság nincs, semmi sincs. Fegyverből még mindig hiány van, ebből is hiány van. Na, hogy oldottátok meg? Közbe, kedves kereskedők. Behozatal, valami... Aha, itt van. Itt van. Miért adunk el? Miért adunk el?
Hát gyerekek, olyan adó van rajta, hogy égen a csillag. Ott van. Nem adunk el, azt mondja nem adunk el. De akkor miért írja a játék azt, hogy kiviszünk? Na jó, mindegy, lényegtelen. Lényegtelen. Mi újság van a csatával? Jó. Az azt jelenti, hogy tovább haladtunk. Tovább haladtunk, maga a horvát tartománynak már az 51%-át birtokoljuk. Oké. Nem tudnak az egyiptomiak mit kezdeni velünk. Vitéz. Vitéz Magyar Honvédség. Görgely Artúr vezetésével. Egyiptomi és horvát erők ellenállásába ütközve, de átmennek, mint kés a vajon. Majdnem jól fogalmaztam meg. Na oké. Hála az égnek, hogy szép csata volt. Köszönöm, köszönöm. Bízunk benne, hogy ez a lendület meg is marad, de egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy megmarad. Jó, nullára már lecsökkent a horvátoknak a háborús támogatása, tehát ők már igazából majdhogy nem azt mondanák, hogy jó, tudod mit? Köszi. Viszont az egyiptomiaknak nem igazán csökken. Bár nem baj, mert hogyha a horvátoknak lecsökken nagyon, akkor ők a tárgyaló partnereim. Tehát, hogyha ők azt mondják, hogy oké, tudod mit, köszi, akkor a háborúnak vége. Közben a gazdaságot azt húzom fölfele, és így is pluszba vagyok. Jó, akkor viszont következő csata. Mindjárt összerakja Görgely a hadsereget. És amúgy hogy állunk veszteségben? Jó, tehát 11 000 vitéz magyar már, 12 000 vitéz magyar már életét vesztette a háborúban, míg a túloldalt a horvátoknál van egy majd 14 000-es veszteség, és az egyiptomiak, hát igazából az egyiptomiak itt vannak, de minek? Mert hogy nem igazán aktivizálják magukat. Jó, én nem bánom, tehát ha csak a létszám miatt jöttetek megnézni, hogy a magyar hadsereg az hogy szuperál, akkor csak nyugodtan, nincs nekem ezzel problémám. Jó, sérültünk van 28 000, náluk már lassan 40 000. Jó, hát egyelőre a számok azt mutatják, hogy nem lesz itt túl sok ellenállás. Jó, ha már viszont az iparunk az így áll, akkor előfordulhat, hogy én még akkor így háború idején az építőipart miért ne bővítsem, hogyha már megengedhetem magamnak, de de így van. Na lássuk. Bánátba, tartományába lerakok egyet minimum, meg akkor igazából oké, hogy drága lesz, mert drága lesz, de hol van? Délvidéken van egy, vagy itt? Nem, itt. Akkor Észak-Erdély. Nem, akkor most így mindenhova tettem le egyet. Oké. Jó. Jó, én az építkezőket, azokat előre teszem, csináljátok meg minél előbb. Oké, na, hogy áll a háború? Egy minimális ellenállás, hoppá! Hoppá, hoppá, hoppá! Mi történik? Itt visszavernek minket, kevés katonánk van. Na, Görgely uram, mit mondasz? Nem fog menni a dolog? Eddig tartott a lendület? Nem. Nem tartott eddig a lendület. Jó, a horvátok kapitulálni fognak. Nem fogják elbírni. Tehát igazából a fő tartomány el van foglalva, innentől kezdve. Mindjárt el is bukják, mindjárt mínusz 100%. Ez elég valószínű, hogy az első magyar terjeszkedési háborút azt megnyerjük. Ennyi volt! Hölgyek, urak, 1849. május 7-én a horvátok kapitulálnak, innentől kezdve ők a mi hűbíreseinknek számítanak. Juhú! Na, ami azt jelenti, hogy hozzáférünk elvileg a tengerhez. Hurrá! És így van, rakhatok is ki újabb érdekeltségeket.
Nagyon jó. Kit hívnak meg? Galícia. Lodomia az osztrák Power Blockba csatlakozik. Juhu. Na, jaj, de szeretem én a játékot néha, de tényleg. De ugye most itt írja éppen, hogy... Ó. És innentől kezdve azt mondják az egyiptomiak, hogy figyelj, mi lenne, hogyha White Peace-elnénk. Tehát egy fehér béke. Én elfogadom. Oké, kész. Nagyon jó. Hivatalosan is lezárult a háború. Míg háborúzgatunk igazából, a becstelenségi pontunk az majd, hogy nem lecsökkent a nullára. Nagyon jó. Jó, akkor kedves horvátok, veletek mindjárt kezdésből el is kezdem javítani a kapcsolatot. És a lobbit azt nem fogok tudni összehozni veletek. Na, így most elvileg így van, a horvátok is az én piacomhoz tartoznak. És a velenceieknek javult a kapcsolata velünk szembe. Lehet, hogy megijedtek. És még mindig pluszba vagyunk. Nagyon jó. Nagyon jó, nagyon jót mennek az új befektetéseink. Na, horvátokhoz tudunk építkezni. Mert én amondó vagyok, hogy kezdjük el gazdaságilag egy kicsikét magunk alá berendelni, mert hogyha minél több befektetés van egy adott országban, tehát más nemzettől, ugye a gazdaságát annál jobban nyomja az a külföldi állam, ami egyre nagyobb befolyást szerez az országban. És itt tudjuk igazából azt balanszolni, tehát az, hogy a kapcsolatokat javítjuk, az egy történet, mert azt muszáj, de itt tudjuk azt balanszolni, hogy ne nagyon akarjanak lázadozni ellenünk. Most jelenleg 0,09-szel megy fel a szabadságvágyuk. Ugye ez azért is, mert Prestige, miért is? Ja nem, azért, mert nagyon rossz a kapcsolat. Jó, hát ezt idővel meg fogjuk javítani. Na, hogy állunk így akkor piacilag? Cukor, hal így jönne az országba, nagyon jó. És akkor érdekeltségi köröket is rakni kéne kifele. Nincs hajóm. Nincs hajóm. De mondjuk gyarmatosítani se tudok, mert a törvényem se jó. Jó, mindegy, akkor a dél-olasz területekre és hát Anatóliába legyek érdekelt Anatóliába is. Oké, meglátjuk, hogy ez milyen diplomáciai kapcsolatokat nyit föl. Rivalizálhatnák. Szegény Montenegróval rivalizáljak. Nem rivalizálok, igazából nincs szükségem úgy érdemi pontra. Ezt kell nagyon gyorsan felhúznom, hogy a kapcsolatok javuljanak, és akkor rendben leszünk. Pluszba vagyunk, jó? Tény, hogy pluszba vagyunk, de az is tény, hogy hülyére vannak adóztatva. És mi a baj? Miért? Kaja. Jó, hát szerintem tudok segíteni. Kicsit rendbe kell vágni a gazdaságot, most ugye több éhes szájat kell etetni, mivel az én piacomhoz tartozik most már Horvátország is, vagy Horvát Királyság, mert ő náluk elvileg királyság van, ha jól emlékszem. Ugye meg is nézzük, így van, feudális monarchia van náluk. Szarkovics Vinko király vezetésével. Perzsia, amerikai... Ó, az amerikaiaknak a attitúdja változott mi felénk, és most már szóba tudok velük állni. Nagyon jó. Hello, sziasztok! Amcsik, Mizu, szövetség, bármi egyéb érdekesség. Nem. Úgy. Itt lehet rengeteg mindent, ilyen diplomáciai kapcsolatokat
kötni adott nemzettel. Ugye ez az oldal, hogy én mit ajánlok, ez az oldal, hogy ők mit ajánlanak. Van-e valami érdekes, amit nekem kellhetne az amcsiktól? Hát igazából jelenleg nincs, megengedhetném nekik, hogy hozzák a lóvéjukat ide az országba. Megoldom én ezt szerintem saját magamtól is, úgy érzem. Na, visszatérve. Kaja és társai, ha minden igaz. Piac. Hogy áll a piac? Hús. Hús nagyon. Hús. Jó, hús az nagyon kell. Hajók. Miért kellene nekem hajók? Nem tudom. Ez most így hirtelen. Jó, akkor alapvető élelmiszerek. Jó, helyre rázódott, hal helyre rázódott. Igazából, na, pszichiátria felfedezve, kapok plusz 5% diplomáciai pontot, azzal meg tudok valamit kis picit bohóckodni, plusz 10 manőverezésem van a diplomáciai játékokban, és 5%-kal kevesebbe kerül a bürokrácia pont költés a lakosság után. Na hát ez nagy örömmel látom. Oké. Mi legyen a következő technológia? Szocializmus. Érdekes dolgok. 8 év. Vagy hadsereg. Jó, kattaljunk rá a hadseregre. És... ő micsoda? Plusz 10 védekezés, az még 3 év. Shift gombot lenyomva rákattintatok, így tudjátok sorba rakni a technológiai sorrendet. Oké, jó, kicsit a hadászatra akkor ráfekszünk, csak hogy jelezzük úgy a nagyok felé, hogy gyerekek, azért mi itt vagyunk. Nem vagyunk olyan gyengék és kicsik, mint ti azt gondoljátok. Na, egyetem. Egyetem, papír. Tudom, hogy kaja, már néztem 627-szer, de papírból még mindig mínuszunk van, nem olyan drága, 16%. A világpiac, tehát nálunk jóval olcsóbb a papír, mint amúgy a világpiacon általánosságba véve. Jó. Viszont nálunk nagyon drága a ruha, bizony. Jó, mindegy. Kaja. Itt van. Húsit termel. Na hát akkor termeljetek nekem húsit sokat, légy szíves. És akkor ezt úgy fogom csinálni, hogy azt mondom, hogy a horvátokhoz kezdek el szerintem építkezni. Mert azt mondja, hogy ott náluk meg nincs jó munkaerő. 30-57, igen, de viszont én nálam meg profitálóbb lenne, csak is rászűrök. Nem, a dalmátoknál jó lenne. Na, tudod mit? Én amondó vagyok, hogy a Dalmát tengerpartra akkor úgy ezt kimaxolom. Legalább szerzek egy kis befolyást a horvát területeken. Aztán majd idővel átképzik ott az embereket. Jó, itt is kimaxolom ezt. Jó, egyelőre így ennyi. Sőt, nem is magamhoz is teszek azért le. Nehogy az legyen, hogy aztán még én függök tőlük. 1-2, hol rakjak még? Hát ide is rakok. Úgy. Na. Hagy szóljon, mit mond az építkezés? Elvileg nincs vele úgy különösebb probléma. Nagyon jó. Na, hát a horvátok azok, hála az égnek, azon a helyen vannak, ahova tartoztak 850 évvel ezelőtt is jóformán. Na jó, nem plusz-minusz 50 év, tehát egy röpke 800 évig. Na, hogy áll az osztrák háború? Mert ugye ők meg elkezdtek bulizni elvileg. Mi van már vége is? Mi van itt? Radikális felkelés van a bajoroknál. De most tényleg, hogy áll a háború? Hogy állt? Aha, behúzták az osztrákok, oké. Jó, tehát az osztrákok behúzták Bajorországot. Kíváncsi leszek, hogy a poroszok mikor fognak. Aha, most már összerúgták a port az osztrákokkal.
És itt a diplomáciai játékuk. Az osztrákok értelemszerűen támogatják az alapbajorokat. Na, mi történik? Radikális mozgalom. Hát én nagyon szeretném, hogyha ti erősebbek lennétek, csak azt nem szeretném, hogy föllázadjatok ellenem. De tudjátok, mit megkapjátok ezt a kis bónuszt. Hát ha a következő választás egy fokkal jobban fog menni. És van egy újabb eventünk felvidéken. Felvidéken a zsidóság és a magyarság összecsapott egymással. Ha jól értelmezem. Hát elvileg nekem túl sokan nem élnek az országba. Így van, 181 000 és csökkennek. Hát gyerekek, most veszítsek 5% autoritit még ebből a kevésből is. Nem. Politikai migráció. 5% presztízs, és plusz 5% radikalizáció, és megjelenik ő ki vagy te? Paul. Oké. Te egy német nemzetiségű emberke vagy, akinek az ideológiája a földreforma, és te mit támogatsz? Hát semmi olyat, ami nekem kell. Hát akkor tudjátok, mit inkább veszitek presztist 5 évre, de a radikalizációt egy kicsit nyomjuk már lejjebb, mert nagyon-nagyon növekednek, és az a baj, hogy alapból is nagy a radikalizáció az országban. Remélem nem zavaró a játéknak a hangereje, hallani engem rendesen. Kérlek írjátok meg, hogyha bármi olyat tapasztaltok, ami nem jó. És örülök, hogy velem tartotok itt az élőadásban is. Köszönöm, hogy itt vagytok. Na, pörögjön tovább az idő. Technológiai kutatás megy, horvátokkal javítjuk a kapcsolatot, és most a horvátoknál egy igen durva befektetést elkezdünk létrehozni. Nagyon jó. Mit szeretnétek, franciák? Garantáljátok a függetlenségemet 5 évre, hogyha befektetési jogokat szereztek nálam. Mert figyelj, beszéljük már ezt át, hogy mi lenne, ha én nem adok befektetési jogot, mert van nekem épp elég dolgom a saját piacommal kapcsolatban. És ti támogatjátok a függetlenségemet 25 évre, nem fogadják el, viszont azt akár be tudnánk játszani, csak hogy tuti, ami tuti, ne akarjanak, hogy minket bántani mások. Szövetséget nem kötnének, viszont egy védelmi paktumot azt kötnének. De most ilyenkor lezárja? Istenem, játék nem áll. Jó, britekkel semlegesek igazából. Na, és hol van? Játék, most hol tetted? Hol van ez a paktum? Értem, szóval. Ó, hogy nem hallotok jól? Hát... ennél jobban szerintem már nem fogom tudni feljebb venni. Nem tudom, hogy oda hogy tudnék segíteni, hogy jobban halljatok. Lehet, hogy akkor egy kicsit talán határozottabban beszélek, hát ha úgy rendben van. Na, közben egy újabb event. Törökökkel egy lobbit hoznánk létre, vagy hát a törökök ellen. Hát tudjátok mit? Legyen.
politikai lobby. Ezek a politikai lobbik annyit akarnak igazából, hogy lehet rontani, vagy javítani a kapcsolatokat. Ó, mi van törökök? Újabb háború? Azt ugyan mit szeretnétek? Jó, vissza szeretnétek kapni jóforán Egyiptomot. És ebbe a buliba ki van benne? Egyiptom az... Áhá, ki volt a támadófél? Te jó Isten! A törököket támogatják a britek. Szegény Egyiptom. Figyelj, beleszóltatok az én dolgomba is, kedves Egyiptom, szóval... Én sok sikert kívánok, rosszat nem kívánok, de azért hajrá britek. Na. Mennyinél tartunk? 45 percnél. Lássuk, mit tudunk még kihozni ebből a részből. Jó textilgyár épül, Dalmáciába építjük a kaját, pénzünk az van még bőven. Szóval nem lesz ebből kifejezetten nagy probléma. Horvátokkal javítjuk a kapcsolatot, és utána szépen, ahogy elkezdünk a befektetésekkel befolyást szerezni még inkább náluk, akkor talán nem akarnak majd annyira lázadozni. Most egyelőre igen, de bízom benne, hogy nem nagyon akarnak majd. Na jó, hölgyek urak, tartok egy kis szünetet. Sac per kb. Én úgy gondolom, hogy egy negyed óra, 20 perc múlva akár vissza is tudok térni. Örülök, hogy itt voltatok velem, remélem, hogy a következő résznél is velem tartotok, és aki még nem tette meg, az legyen kedves, akkor iratkozzon fel a csatornára, nehogy lemaradjon a legújabb fejleményekről itt a sorozatban. Jó, aki ebédelni készül, annak jó étvágyat kívánok, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!